Nem sok van belőle egyik, illetve másik oldalon sem. Ignjatovics emeli magasra a labdát, Gyulával nem lesz könnyű dolga Langnak, nem is egy szezonbeli 7. találatát. Ő is az egyike azoknak, akik eddig mindig lehetőséget kaptak. Bobál elő, mintha éppen korábban Győrből érkezett Kispestre, még akadémistának, aztán lett belőle meghatározó NB1-es játékos. Ugye a 125. társasági íme Csábi József, ki nem először vállal szerepet a Honvéd csapatánál. Ignjatovics indítása jön előre, nem értették meg egymást. Egy kis utó Mikulás napi csomag volt ez. Viszont ez többször váratlan, veszélyes helyzetet teremthet. Ignjatovics most például belerúgja pont Vécseibe a labdát, aztán Andrić a labdával közben már. Barát blokkolja, Windecker viszont erőszakos, de nem elég pontos, ott maradt Kvilitája előtt a labda. Windecker szélre, keményen lövi. Kosnić elindul előre az. Svec a labdaszerzés után Kvilitáját nem bántotta Ignjatovics, legalábbis a szerb szerint. És aztán megint Rudolf egy ajándékba kapott labdával, Prosser lepattan róla. Andrić. Ignjatovics bevetődik, így jöhet majd egy győri szöglet is. Mint látható, Rudolf a csapatkapitány a győrieknél. De függetlenül nem biztos, hogy bölcs döntés volt az iménti. Dinnyár. De nincs megállás, Ignjatovics kíséri a labdát Kvilitája mellett. És megint egy nagy hiba a saját kapu előterében. Nem tudja visszaadni Ikene Kingnek. Pátkai pedig kicsit vaktában rúgta el a labdát, de így is jó volt Rudolfnak. Koltaitól távol vannak, így nyugodtan labdázgathat Dinnyárral. Meg középre a labda, Ignjatovics nem tudja jól elfejelni. Andrić. Godoy szerzi meg a labdát, ezt az irányt. És ebben van is igazság, mármint játékban. Akkor most egyáltalán nem lehet elégedett ezzel sem. A csapatában. Kvilitája csúszkált, Barátot is megpróbálta becsapni a labdát, és a harmadik edzőirányít a szezonban. De nézzük Andrićot, be tudja keményen lőni, Kvilitája pedig beletette a talpát, de ez nem volt veszélyes. Szóval most Ikene Kingnek kell szaporázni, mert Koltai fut mögé. Ignjatovics kisegíti, aztán Pátkai fordít keresztbe, Kvilitája. Rudolfon pedig átpattan a labda. Windecker. Tovább Dinnyár, kapja is Pátkaitól, de elég röviden, azért megvan még. Be is tudja emelni. Kosnić és Ignjatovics is belefejelt. Aztán Ignjatovics el a kaputól jelszóval belerúg. Bobál pedig belefejel. Közben a drukkerek jelzik Csábi Józsefnek, hogy sok játékost kell igazolni, mert különben veszélybe kerül a bennmaradás. Hát nyilván majd ezt a szakvezetés eldönti, bár Csábi József... Bobál nem ér oda, aztán még ő húzza a rövidebbet a Langgal való ütközésnél. Vécsei. Ikene King. De nem ez volt a legjobb hazaadása életében.
Ikene King.
Hiszen majd, hogyha megnézzük egy kicsit, amikor megáll a játék, hogy milyen két bajnoki mérkőzés vár erre a két csapatra még idén, akkor láthatjuk, hogy azon a két meccsen sem a Lomb... Barát. Pontatlan. Nagyon értékelik a játékosok, de igazából most már pontokat is kellene hozni, ez kétségtelen. Nem volt könnyű időszak a Honvéd szempontjából sem, a Honvéd ellen, vagy meccsen. Popin. Vidovidovics. Hátra Kosznicshoz. A másik belső védő Alexander Ignjatovics. Godoy veszti el. Barát szerencsére jól van, tehát vissza tudott állni és folytatni tudja a meccset. Idi. Sluka. Kemenes. Slukán átszáll el. Tényleg rendkívül idegesek a csapatok. Jól számolt tehát Lengyel Ferenc, de hát mondom, azért ő is nagyon sok mindent megélt a labdokban. Idi. Ignjatovics. Két Csábi József is, hogy ha ezen a meccsen nem nyer a csapat, akkor bizony ott ragad a 14. pozícióban. Azok után, hogy a Dunaújváros nyerni tudott, és 12 pontos most már. Érkezése óta a Honvédnál, és sokkal jobb ez a csapat, mint amit a helyezése mutat. Prosser állt be. Csilus. Mindenképpen az ősz egyik legkellemesebb meglepetése Csilus Tamás, aki 14-szer kezdő ebben a bajnokságban.
nem érdemtelenül játszotta be. 17. perc, gól nélküli állás, de nem panaszkodhatunk. Popin marad lent, miközben indul a lomb. Csilus. Frizoni. Sluka fut vissza. A labda pedig a kispestieknél. Is. Itt Pápán 4-szer nyert a hazai csapat, 2 vendéggyőzelem született, és az az egy döntetlen, az idevalósi úgymond. 2011 tavaly. Átnéz keresztbe, Popin helyezkedik, Waltner ugrana oda, Hidi, ez veszélyes lehet így. Ignjatovics. Barát. Ignjatovics fog majd a labda felé mozogni, így van. Nem tudta azonban megcsúsztatni. A mezesek közül a főszurkolók a képen egy pillanatra hatalmas dobbal. Popin elől Barát tudja tovább csúsztatni. Kosnics átadja a területet még hazai pályán is a Lombard. Popin. Zsulevszet állítja meg szabálytalanul Ignjatovics. Ebből vesz valami olyat nem mondott Waltner, ami aztán tényleg mindennek a teteje. Egyébként az, hogy így lelökte magáról Kosnicsot, sárga, rendben. A kiállít szabálytalan volt egyébként, amit Tóttól láttunk. Godoy. Barát. Gyönésznél kell lennie a Pápa futballistáinak, mert természetesen azzal most már nem segítenek a helyzeten, hogyha ők maguk is forró fejjel küzdenek tovább. Harcolni kell nyilván 10 ember. Hollander. Így is átadta a területet a Pápa, mi lesz majd most? Ember hátrányban. Popin marad egyedül elől. Egyezett meg Bíró Péter, a Lombard Pápa tulajdonos a Lengyel Ferenccel. Ugye felnőttekkel is foglalkozni fog. Inkább ráküldi ellenfelére a csapatot. Gondolom azzal a megkötéssel, hogy a kontrákra figyelni kell. Tehát most már igazából a kontrákra sem kell annyira figyelni. Sasha Popin hatalmas. Szűcs. Popin mellől Ignjatovics. Tehát nem olyan hangzott el, amit mi nem hallhattunk, az alapján, amit láttunk, az alapján kapott piros lapot a Pápa játékosa. Szép szerelés Frizon C, hiszen még több mint egy fél idő hátra van. 10 emberrel az egyébként is többet támadó Honvéd ellen. Vidovics. Ezen a meccsen kellene nyerni, mert nem feltétlenül a Pápa lesz majd az esélyes a következő meccseken. A Honvéd pedig a következő fordulóban elmegy ahhoz a Dunaújvároshoz, amely egyértelműen lendületbe jött, továbbra is sárga-feketében. A Lombard Pápa Termál FC és tiszta fehérben a Budapest Honvéd csapata. Frizoni. Az első volt. Az elsőben egyértelműen a küzdelem dominált, ami érthető is csapatok helyzetét figyelve. Godoy, Csatár, Gyula és Traoré a Budapest Honvéd csapatában. Nem lesz könnyű dolga Csizmadiáéknak, hiszen még egyszer mondom, egész össze kitűnő teljesítmény nyújtott, egy nagyon tehetséges, jó szellemű fiatalemberről van szó. Reméljük, hogy végül is nem törés, de ha esetleg
Ignjatovics, bedobás. Az biztos, hogy a Honvéd, ahogy László Csaba is említett. Gyula. Ignjatovics. Hazai pályán bajnoki mérkőzésen. Tolódik a sorozat. Barát. Hátra Kemeneshez. Kemenesnek jobbára lábbal kell játékba hozni a labdát. Talán összességében az 55. az élvonalban, de nagyon jól érkezett a kipattanóra. Egy érdekes sztorit hallok, hogy levágtak a szakállából egy darabot emlékbe ollóval, amikor a kispadhoz kiszaladt. Jó magam ezt nem láttam, megmondom őszintén, rátszakált. Godoy. Tud-e reagálni a Lombard pápa? Töröcki, hát most milyen jól jönne a rutinos Kenesei, csak hát az a Hilleszína fáj továbbra is. Popin hatalmas létszámfölényben a védők, Popin azért nagyon bátran megy előre. Szöglet következik, és talán egy pontrugás, talán egy rögzített szituáció. Nem történt szabálytalanság. Sluka, Popin. Popin előre mozgott, a bedobás pedig mögé ment. Godoy. Popinnak magas. De tipikusan az a csatár, akinek magas center, aki a beadásokból tud esetleg élni és veszélyes helyzetet kialakítani. Kemenes nagyon higgadtan. Aztán leordítja Ignjatovics fejét, hogy miért szórakozik ott hátpült Lengyel Ferenc. Popin. Tóth. Barát egyébként a következőket mondta Csábíró, jó vele dolgozni, mert szereti a játékosokat. Mindig azt kéri, amit tudunk, nem többet, nem kevesebbet. Lendületet, jó levegőt hozott a Honvéd öltözőjébe Csábi József a játékosok elmondása alapján. A Honvéd második gólja, az pedig végzetes lehet a hazaiak szempontjából. Godoy. Ignjatovics. Rizzoni lökött. Godoy. Nagyon balszerencsés bemutatkozás, hiszen eleve az, hogy Keneseire nem számíthatott, az, hogy Csilus megsérült, az, hogy Waltnert kiállított. Nézzük meg, hogy hát, majdnem az ablakon berepült a Laszti. Átrendezte volna egy kicsit a szoba berendezését. Szeptember 13-a óta nem nyert a Budapest Honvéd, tehát ott is egy borzasztó hosszú sorozatot szeretnének lezárni. Így gyakorlatilag ide Popin.
Lökés történt ezúttal. Ez nem lehetett vitás. Faggyost rántotta el Cár. Popin kézzel ment föl. Zsob. Tóth íveli. Popin.